Minden igaz, és ha minden igaz, újra élő adásban vagyok. Hello, hello, sziasztok kedves barátaim, én Jani vagyok, és ez a Maja Games, köszöntelek benneteket. Itt tartunk az Europa Universalis 4 alapjátékunk harmadik részénél, Magyarországgal, ahol folytatjuk a nagy trónöröklési háborúnkat, ami az előző részben előkerült, mert ugyebár Ausztriát megörököltük, tehát a trónjukat megörököltük, tehát innentől kezdve Ausztria hozzánk tartozik persze unióként, ez a burgondoknak roppantól nem tetszik, és jönnek is, hogy megszerezzék az ausztriai trónt. Szerbusz Lepshot, szia! Matek, szia újra! Lord, szerbusz, szia! Üdvözöllek titeket is itt a Maja Games csatornán, és újra is. Sziasztok! Na, lássuk csak hol tartunk. Hol van a hadseregem? Hogy elvileg nekem volt. Ja, itt van. Jó, ott az osztrákok azok ki fognak kapni sajnos. Ez nagyon csúnya dolog. Bízom benne, hogy nem lesz ezzel probléma. Florence. Te vagy Florence. Figyelj már, Florence. Nem akarsz meg békélni? Roppantól nem. És úgy alapesetben ragúzza. Sok mindent nem kérek. Tényleg nem kérek sok mindent. Ezt átadjuk a horvátoknak természetesen. Na, mit szólsz? Ennyi mindent kérek, nem sok minden ez. Mínusz 96, jó. Tehát nem tetszik nekik a dolog. Semmilyen úton, módon. Ajjaj, baj lesz belőle. Norvégok. A norvégok miért vannak benne a háborúba? Jaj, mert a dánok jöttek. Ó, az nagyon jó, az csípem. Na, ki hogy áll? Burgondia Medium. Na, Burgondia. Mínusz 13. Jó, egyelőre jó. Hello, sziasztok! MLK, SSG Zox, és mindenki mást is köszöntök itt a Maja Games csatornán. Dehogy nem tudok matek békét kötni, csak úgy szeretnék békét kötni, hogy nem veszítem el az osztrák trónt. Szóval mindenféleképpen meg szeretném tartani, hogyha már megszereztem. Jó. Manpowerem az nem túl sok van. Most ezt föltöltjük. A lengyelek meg folyamatosan fabrikálják rám a claimet. És a törökök ellen háborúznak. És nagy hatalom lettem. Az igen. Jó, akkor viszont... Jó, mi az már? Horvátokkal tartjuk a kapcsolatot fönn ugyanúgy. Na, még mindig nem. Igen, mert Florence ki kéne venni a háborúból. Ebből viszont baj lesz. Itt. Na, lehet egy toucholni hozzám. Úgy, köszönöm. A Porosz Konfederáció. És Danzig létrejön. Aha, felosztják a Teutonrendet. Lényegébe. Jó, legyen így. Na, megmerjem őket támadni. 6003. Hát elvileg jónak kéne, hogy legyen. Na, lássuk. Jó. Oké, őket visszavertük. Jó, ez itt egy nagyon jó dolog. Kicsit menjen vissza a morál, úgy. Nagyon jó. D8 M1, szervusz, szia! Szervusz, Sanci, szia! De jó, hogy itt vagy. Hát kérhetnek ők mindent jelenleg. Jó, hogyha őket elverjük. Na, burgondok. Mínusz 10. Mekkora hadsereg van itt? Na, lássuk. Na. Jó.
Azt is megnyertük, nagyon jó. Na lássuk. Mi lesz itt abból? Hello, sziasztok! Simon Blade. Igen, mindig amikor elmegyek szünetre, akkor lekapcsolom az egészet és újraindítom. A streamet, és így csinálom a részeket, igen. Az osztrák függetlenséget nem kérhetik, ők a trónért harcolnak. Megyeget, most egyelőre védjük az osztrák trónunkat. A lóvé az jól jönne, ami azt illeti, viszont akkor a bőrgülősze egy kicsit összerúgjuk a port. Nem baj, egy kicsit összerúgom velük a port. Jó. Jaj, nem már! Korrupció, government reform, de viszont a stabilitásról nem akarok veszíteni, jó, korrupció nem érdekel. Az -23-mal megy lefele. Jó, itt visszafoglaljuk a dolgokat. For Glory, az nagyon jól jön most. Jó, most egybe tartom a sereget. Ez ott egy 3-as. Az ott csúnya. Na, nem akarsz végre békét kötni te meg? Dehogy akarsz, miért akarná? Na. Veletek bizú. -3. Na, hogyha most meg tudnám verni őket. Norvég hadsereg. Az kevés. Hol az osztrák? Messze van. Jó, itt van Flandria is. Jó, hogy TikTok feldobta. Hát igen, sajnos nem azt nem akarja. Sajnos a TikTok az ilyen. Na. Hoppá! Ott van. Kérek egy kis pénzt? Még egy kicsit? Még egy kicsit? Még egy kicsit? Még egy kicsit? És igen, 1462. február 19-ével egy kis pénzt követelve a burgondoktól vége a burgond örökösödési háborúnak, szóval lezáródott, az osztrákok maradnak szépen én velem. Juhú! Na végre! Na végre! Na, ezt nagy örömmel látom és hallom. Viszont elvileg a burgondoknak megmaradt a követelése, ha jól emlékszem így. Meg is nézzük. Na, mit van neked? Osztrákok felé? Nincs osztrákok felé? Nincs. Nem, akkor nem maradt meg viszont a követelése. Nagyon jó, megnyertük az örökösödési háborút. Tronkotró, nagyon szépen köszönöm a 10 GG-t. Nagyon nagy vagy, köszönöm szépen. Nagyon rendes tőled. Florence? Egyelek meg? Nézzenek oda. Trade effect, nagyon jó. Úgy. Akkor úgy érzem, hogy Florence-be át kéne ugrani. Mert nem nyugodnak. És akkor kivesszük Florence-t a háborúból. Jaj, állj már meg játék. Velencével javul a kapcsolat, nagyon jó. Reneszánsz terjed, nagyon jó. Nagyon jó. Na, ezt nagy örömmel látom, hallom. Jó, mindjárt megvan a 10. technológia, és az Institutionbe nem tudom még, mert még nincs elterjedve. 19%, 67% Pesten. 67% Pesten, akkor tessék, nyomunk rá egy kicsit. Mennyit ad hozzá? Reneszánszhoz. Nem írja. 73. Jó, mindegy, egy picit tettünk hozzá, ezzel is növelve a bevételeket. 4, bizony, Európa Universalis 4.
Így van, köszönöm szépen a segítséget. És köszönöm, hogy itt vagytok, köszönöm a lájkokat, örülök, hogy itt vagytok és érdeklődést mutattok. Ha megosztjátok az élőadást, azt is nagyon-nagyon szépen köszönöm. Hagyj jusson el a TikTokon minden felhasználó felé, hogy a Maja Games itt van, jelen van, és hogy paradox játékokkal játszunk. Ha ezt még megteszitek, nagyon-nagyon szépen köszönöm. És örülök, hogy itt vagytok. Aki még nem tette, kérem kövessen, beiratkozzon fel a YouTube csatornámra, és ezzel is támogatva egy kezdő tartalomgyártót. Discordon várlak titeket, ahol a csatornára frissebb infókat kaphattok, játszópajtásra lehettek akár. Szóval rengeteg lehetőség van. Nagyon-nagyon szépen köszönöm, tényleg. Az, hogy itt vagytok, leginkább az, hogy itt vagytok. Nagyon köszönöm. Na mizu van, Florence? Úgy, ezt most itt szépen befoglalunk. Szépen kifosztjuk itt a kedves drága területedet. Mert ugye itt lehet fosztogatni. Szépen húzzuk befele a lóvét. Jó, és akkor mi van a császárság helyzetében? Az osztrákok nem választó fejedelmek, amíg amúgy itt tök érdekes dolog. És jelenleg Palatin vinné újra. Jó, egyelőre mi nem szeretnénk szerintem most a HR-ével foglalkozni, de az országgyűlést azt viszont összehívhatjuk. És azt nagyon szeretem mindig összehívni. Na, legyen portom. Oké, jó, kösz. Total Army 175% force limit, vagy Nándorfehérvár legyen katolikus. Hát akkor Total Army size-ot majd megoldjuk. Jó. Na, figyelj Florence, nem akarod befejezni? Még mindig nem. Jó, és így? Így se. Akkor neked esünk, azt ostromlunk. Jaj, de jók vagytok osztrákok, jó van, köszönöm szépen, ügyesek vagytok. Hopp, és egy technológia. Na, hogy kérjük a technológiát. 5. szintű diplomáciai technológia, az a kereskedéshez jó. Picit sok vára van, igen, lehet, hogy le kéne bontani majd. És amúgy azon gondolkodtam, hogy lehet, hogy így Nándorfehérvártól így meg is szabadulunk, sőt, tudjátok mit? Hups, meg is szabadultunk. Mert ugye zónarendszer van a játékban, tehát ez a vár védi az összes mi az már tartományt, ami vele szomszédos, tehát hogyha amíg ez a vár nincs elfoglalva, addig ezeken a tartományokon kívül nem tud beljebb haladni. Szóval ott Nándorfehérvár, itt azt úgy le is bontottuk mindjárt kezdésből. Hol a Discord? YouTube-ra, hogyha fölmész, akkor ki van rakva a link, onnan tudsz csatlakozni. Tehát onnan egy kattintással tudsz csatlakozni. Simon Blade. Nagyon szépen köszönöm, hogyha jössz. Horváth Balázs, szervusz, szia! Na várjál, mert én közben lemaradtam. Kicsit visszább tekerem a chatet, mert akkor ezek szerint kérdeztél valamit. És hol találom a YouTube-ot? És hol találom a YouTube-ot? Ha rám keresel, hogy Maja Games, ki fogja dobni. Ki fogja dobni YouTube-on. Mert az a baj, hogy kim van bióba a linkem, csak nem kattintható a link. Más nem onnan másoljátok ki, kérlek, mert még ugye nem értem el TikTokon azt a szintet, hogy mi az már engedélyezze nekem, hogy linkként szerepeljen a bióba. Tehát oda még azt hiszem az 1000 követőt el kell érnem, hogy az működjön. Horváth Balázs, ismerem a játék, és nekem nem ilyen volt. Hát figyelj, alapjátékkal játszom, előfordulhat, hogy azért nem ilyen neked. Tehát ugye a sok DLC-vel az EU4-ben azért változtattak egy kicsit imittamot, egy-két tartomány bekerült, sok mechanika bekerült, én ugye az alapjátékkal játszom. Na, ostromolgassunk akkor csak? Úgy. Nagyon szeretem, hogyha ostromolgatunk. Úgy, osztrákékkal javítjuk a kapcsolatot. Dánokkal is fogok kapcsolatot javítani, nagyon is sokat. És kössek békét, azt mondja. Hát most már nem. Most már azt mondom Florence-nek, hogy szépen fizetni fogsz, és igen durván.
Jó, viszont arra gondoltam, hogy mi lenne, hogyha fölvennénk egy zsoldos sereget. Plusz 4,77. 4,77. 17, egy 36 ezres manpowerrel. Ez tetszik. Ez tetszik. Ezt fölveszem. És akkor egy kicsit megőrizzük a manpowerünket. Na és ez is megvan. Velence meg már nem riválisom. Na és egy új dolog. Jó, igen, most ez nincs meg. Nincs két szövetségesem, viszont ugye Moldáviára és Havasalföldre van igény. A törökök viszont elverik a lengyeleket. De nagyon elverik. Az igen. Ebből viszont meg baj lesz. Nem is kicsi. Nem is kicsi. Ó, Festecsics Patrik. Na, akkor te szépen jössz ide lefele. Jó, horvátokkal föltoltuk a kapcsolatot, amíg bírtuk. Jó, és akkor Habsburg Mátyást hazavisztem. Mi történik? Lose Gate for Exclusion, mert a Habsburgoknál gyermekszületés van. Nagyon jó. Jó, az csípem. Jó, Firenzét megvan. Akkor most szépen zutyli-putyli. Na itt mi történik? 5 Prestige, vagy egy Game Days Pax Szabolcsban. Na. A pénz az mindig jól jön. Jó, most már Florence-t is elintézzük akkor. És lehet fosztogatni. Na, a rózsák háborújának vége. Angliába. Na és akkor mi történik? Dreux ház, és ott van Henry York jelenleg. És ott van 7. Tudor Henrik került hatalomra. A Tudor dinasztia kezdi szépen. Na akkor az angolokkal kezdjünk el bratyizni. Hát ha. Shrek, terbusz, szia! Mondja Simon Blade, mi a baj? MK2, Tinidini. Nagyon-nagyon szépen köszönöm ezt a Tinidinit. Sziasztok, újonnan jövök, üdv itt a Maja Games csatornán. Jó, hadsereg az ott van, itt jelenleg pluszba vagyok, amúgy lehet, hogy nem is kéne föntartanom ekkora hadsereget. Jó, te fosztogatsz. Fosztogassál, és 5 legitimitást veszítünk. Nincs probléma, majd följebb ketyeg. Úgy. Na jó van. Meguntam a fosztogatást, hogy őszinte legyek. Szóval... Pozsonyba beugrunk. Itt meg a hadsereget lehet, hogy elzavarom. De itt az army professionizmus. De azt hogy lehet megcsinálni? Vagy azt majd kinyitom? Technológiával ezek szerint. Ja, hogy mit mondasz, Shrek, felettem. Benja, szia! Szia, csak Európában tudsz játszani? Az Európa Universalis 4-ben és a Paradox játékokban attól függ, melyik időszakkal játszol, de például az EU4-ben kezdhetsz bárhol a világba. Ugye jelenleg nem látom, mert még a gyarmatosítások kora nem történt meg, de amúgy bárhol kezdhetsz, nem csak Európába. Ez igaz a Crusader Kings játék sorozatukra, a Victoriára, a Hoira, tehát ez igaz mindegyikre. Na, vigyük haza a sereget. Jó, és Chance of the New Year. Nagyon jó. Na, akkor kedves Florence, gyere beszélgessünk. Te ki vagy, mi vagy? Ja, Angliával javítom éppen a kapcsolatot. Királyházasságnak tudnék örülni, de Tudor Mária már itt is van. Ahogy történelmileg is volt az országban. Jó, nem baj, azzal legalább javítom egy kicsit a kapcsolatot.
Törökök annektálták, és a törökök szereztek területet elég durván. Szép. Szép. És hogyha nem küldöm el a hadsereget, hanem merő egyszerűséget, csak azt mondom, hogy visszavonom az erődök fenntartását, akkor már mindjárt jobban fogok állni. Na, figyelj Florence, beszélgessünk! Tehát itt elengedhetni egy csomó államot. Hűbéresen nem lehet sajnos, de war repet azt fizetsz. Fizetsz nekem egy valappénzt, mert azt nagyon szeretem. Szakítsd meg a kapcsolatot. Igazából ne szakítsd meg, azt nem érdekel. Siena, Pisa. Essen szét. Ne essen szét, az engem nem érdekel. De a trade poweredet azt még átadhatnád. Úgy, köszike. Nagyon jó. Kedves Ragúza. Clearelünk. Jó sok pénzt kérünk. Ígyni. Köszönöm szépen. Meg is van a háború. Na, a horvátok még szebbek lettek. Jó. Jó, egyelőre jók vagyunk. Erősnek azt nem mondanám, hogy erősek, de jóknak jók vagyunk. You join the coalition. A törökök ellen csatlakozhatunk koalícióba. Wow. Mondjuk. Nem lenne butaság. Attól függően, hogy mutasd magad. Hát persze, hogy követelésed van rám jó sok. Aha. Nem, koalíciós térkép. Velence és Genova is csatlakozna. Lehet, hogy egy koalíciót létrehozok tőlük. Karai Gergő, szervusz, szia! Nem kaptam meg Moldáviát, a lengyeleké lett, aztán közben meg már Moldáviától a törökök közben elfoglaltak, lengyeleket rommá verték. GK, szervusz, szia! Köszönöm szépen, jó vagyok, meg vagyok. Na és te, hogy vagytok? Ó, de jó dolgod van Milán olaszba. Remélem nyaralsz. Ne felejtsd el az oroszokat, köszönöm Patrik. Még kik ezek? Rurikovicsok vannak hatalmon, de figyelem. Azt mondja, hogy koalíciót a törökök ellen. Tessék. Létrehoztam a törökök ellen egy koalíciót. Hoppá! Lázadás van. És ott miért van lázadás? Na, osztrákék, intézzétek a saját koalíciótokat? Vagy mi az már? Lázadásotokat? Jó, és közben meg lesz az első ID-ánk is. De olyan jó lenne, hogyha előtte elterjedne végre itt az országba. Minek kell. Production effect plusz 2%. De nincs meg a reneszánsz. És az mindjárt 15%-kal drágítja a dolgokat. De az első ID-ja amúgy az jól jöhet. Hát, nem. Ígyni. Menjen 5-re. Na. Ennyit adott? 93. 97. Nagyon jó. Végre valahára. Úgy. Terjedjen most már. A reneszánsz. Ausztria az jelenleg az én personáluniómban van, szóval ő úgy van benne. Tehát a német-római császárság az most teljesen másképp működik. Az a kérdés, hogy Velence és Georgia van már benne. És amúgy lehet Velence. Mekkora hajóflottád van?
Kedves Velence. 30 fős hajóflottája, de a törököknek is van az a baj. Mekkora hadserege van? Manpowerje elvileg nincs a törököknek. Lehet, hogy pont most kéne megtámadni a törököket amúgy. Ja, semmi gond, Gergő. Kérdezzetek nyugodtan, bárkinek bármi kérdés van, tegyétek fel, kérlek cseten. Vagy észrevétel, vagy bármi érdekesség. Most komolyan verd már le? Kösz. Hát, szórakozol itt. Forex Fusion-öm az sokon van. Ezt a stabilitást azt most föltolom maxra, mert azt csípem. Jó. De 3000 fős sereg, biztos, hogy Albániának neki fog majd menni. Most lehet, hogy most kéne elkapni őket. Mert később még nehezebb lesz. Agresszív expansion, vagy take Ragusa. Meg így, akkor meg ugye jön Velence is, viszont a dánok nem jönnek. Meg jön Georgia. Hát Georgia aztán... Velence nem lenne rossz dolog. És akkor itt mondja el, hogy elvileg erősebb vagyok. 64 000 fő. És én viszem a prímet. Elvileg erősebb vagyok a törököknél. Phosphor, Core Education, Core Return, Liberate Vassal. Tehát akkor ezekért mehetnék. Vagy Raguzáért. Ez még így is elvileg erősebb vagyok. Csak nem jönnek a dánok. Ja, hogy meg amúgy is háborúznak. Kedves lengyelek, nem akartok becsatlakozni a koalícióba? Tudom, hogy békétek van, de miért ne? Robági Rámit, Szerbusz, Európa Universalis 4. Szia! Üdv neked is itt a Vajagés csatornán. Dominik, szervusz, szia! Hát figyelj, az EU5 az még relatíve újdonsült. Ugye ugyanazt a populációs mechanikát használja, mint a Victoria 3. Én úgy gondolom, hogy az EU5-nek kell még egy fél év, az első mondjuk egy nagy DLC, ami majd úgy tényleg stabilizálja a játékot, és úgy hozzáad úgy igazán jó játék amúgy szerintem, próbáltam, tehát volt lehetőségem vele játszani, de jelenleg szerintem az EU4 az ugye sokkal régebbi tény, régebbi mechanika, régebbi térkép, régebbi minden, de viszont a tartalmilag jelenleg verhetetlen, hogyha az EU5-öt nézzük, de ez csak az én véleményem. Törököknek neki menni. Az a baj, kéne még egy szövetséges. Még egy. Hát ők nem fognak egy hamar jönni. Szövetségre se fognak velem lépni. Jó, akkor szerintem ezt itt így anyagoljuk. Csehek azok amúgy is rivalizálnak velem. Ez felejtős. Hát. Kasztília lenne amúgy még jó. Szövetséges. Hopp, ott egy Mária van. Ott meg egy Ferran. -19. Na és ők utálják a törököket. Semmi hú de hú. Semlegesek. Az nem jó. Ó, 424-be kerülne. Az úgy nem rossz mondjuk. Nem rossz mondjuk. Jó, az ott meg lesz. És a törökök jönnek, megtámadták Albániát. Na jó.
Neki megyek a törököknek. Koalícióval. Úgy döntöttem. Hagy szóljon a buli. Így, né? És megyünk szépen és vonulunk. Ehhez is lehet csatlakozni. Ahhoz is lehet. Jó, hát te azt oda mehetsz. Nem számít. Jó, Kolténiába is. Na ez meredek lesz. Ezért meredek. Wow! Elvertük őket! Na jó van. Ó, Stász tradíciós generális. Gyere, gyere! Úgy. Jó, törökök kaptak egy fülest. És akkor... Edvárd. Battyányi Edvárd. Igen, valahol Dominik igen bosszantó tud lenni, de ahogy láthatjuk a Paradoxtól, hogy ebbe a vonalba indult el amúgy, szóval ezt is várhatjuk amúgy majd tőlük a későbbiekben is. Jó, egyelőre ez így jó. Oda mennyi elég, ha ide jössz. Kicsit töltsél vissza. Jó, Albániát el fogja foglalni, ez egyértelmű. Szerintem várd meg, amíg megtámadják a memlukokat. Hát lehet, hogy meg kellett volna várni, de most már mindegy. Most már mindegy sajnos. Menjünk oda. Jó, őt elkaptuk. Figyeljetek már, albánok. Hagyjatok már nekem izét military access-t. Na. Mehetek? Mehetek. Nagyon jó. Na, és az ibériai vendég meg is történt. Kasztíliába, ugye Aragónia és Kasztília Perszorán Unióba került. Pont azt néztem az előbb, hogy ugye itt Mária van. Itt is Mária. Ugye itt meg egy férfi volt, szóval Kasztília irányításával az ibériai vending, a nagy ház, az ibériai házasság. Ugye amiből majd később majd Spanyolország lesz. Igen, lehet, hogy visszaveszem a háborúnak, vagy mi az már az időt egy kicsit. Jaj, de szép. Jó, onnan is elvettem. Jó, és akkor... Igazából én nekem... Főváros az Konstantinápolyban van, az nagyon jó. Jó, akkor megyünk oda. Meg ide jövünk. És akkor szépen elkezdünk foglalgatni. Jó, ők erre jönnek. Nagyon jó. Jó, itt kikaptunk. Hogy, na gyerünk. Verjük csak el a törököket. Hogy? Jó. Jó, egyelőre jó. Jó, te melyik hadsereg vagy? Jó, tehát te a saját hadseregem vagy. Az, ami pont fel tudom tölteni. Jó. Oké. Mekkora hadsereg van? Jó, akkor te innen menjél most. Jó, lehet, hogy akkor visszább veszem egy kicsit tényleg. MLK, szia! És üdv mindenkinek! Az újonnan érkezőknek is. Elkrista, szervusz, szia! Kisdomonkos, DMLC Smith,
Kris, szervusz, szia újra, Bence Hun, szia újra, Flórián Rác, üdvözöllek. Sziasztok, sziasztok. Sziasztok, sziasztok. Üdv itt a Maja Games csatornán. No. Jó. Még van 27 000-es manpower-je, nagyon jó. Jó, ez így meg viszont nekem lassú, szóval egy kicsit ráteszek. Mondom, állj meg. Jó, veszítsünk 5 presztist, nem érdekel. Jó, egyelőre jó. Jó, azt ott elfoglaltuk, tök jó. Ide ő hozzá lehet csatlakozni. Igen, jön már a hadsereg. Ne oda menjél, ide gyere. Hát... Fire-be. Lehet, hogy festesíts. Festetíts, a Patrik az jobb ebből a szempontból. Itt a 10 000 fővel azért itt nem rohangálom le őket. Jó, veszítenek egy... Aha. Jót viszont megfog most, azzal nem tudok mit csinálni. Jó, akkor visszavonulunk. Úgy, köszönöm szépen. Na, hogy állnak a törökök? Wow, a War Exclusion milyen magas. Azt a mindenségit. 75 pont. És mindjárt lázadnak is. Hát, hogy lejjebb kéne húzni. Jó, hát persze, hogy magas, mert ugye pótlom vissza a hadsereget. Adapi, szervusz, szia, szia! Üdv újra itt. Szervusz, TLS újra. No, lássuk csak. Sok a diplomáciai kapcsolatom. Az nem jó dolog. Mit háborúzol? Dunkirk-West, Livóniába. Jól van. Háborúzgassatok. Törökökkel bajba lesztek, de akkor is muszáj volt szerintem talán most. Egy K-man power. Hát az nem sok. Nekem 3K van. Jó, akkor jól jelzi, hogy tényleg mennyi van neki. Jó. Még nem. Még egy kicsit várunk. Hát elfoglalták Vidint, hát ez várható volt sajnos. Temesvárba ráállok. Azt is visszafoglalják. Itt visszatöltjük a hadsereget, tök jó. Na mennyi van itt? 12 000. Hát igen. Nem szabad. Ess innen, úgy. Neked sem szabad. Úgy, köszike. Még 4, nagyon jó, az már 12%. Jó, nem baj. Jó, már beugrunk ide. Ezt visszafoglaljuk. Albánoktól. Ne menjél már el az ég terelmére! Ja, azért, mert supportívra raktam, persze. Gyerünk, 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 a török hadsereget le kell verni. Nagyon jó, nagyon jó, nagyon jó, nagyon jó. Nagyon jó, nagyon jó. Jól van. Na lássuk, merre megy ez a török hadsereg. Nem fogom tudni step wipe-olni.
Na. Na. Bohémia megtámadta akárkicsodát. Jó van, támad. Jó, ez is megvan. Nagyon jó. Jé, Velence, szevasz! Úgy olyan te mit csinálsz, amúgy? Úgy érdeklődöm, úgy semmit. Ahogy látom. Hopp, ott volt az a hadsereg. Hova ment? Na. Próbálkozzunk meg egy konstantinápolyi ostrommal. Próbálkozzunk meg, én a mondó vagyok. Jó. Egyelőre jók vagyunk. Jó, a Vorgol az megy fölfele, az eddig jó. Eddig oké, hello, sziasztok, újonnan jövök, üdv itt a Majagépes csatornán. Jó, közben itt lázadás lesz. Amondó vagyok, hogy automatikusan te verd le légy szíves a lázadásokat, én most ezzel nem fog foglalkozni. És mekkora haderő van még? Igazából kiegyenlített a játék. Jó, Hunyadba lázadás van. Te elindultál, ugye? Úgy, indulj el elfele. Köszönöm szépen. Jó, Burgondiával, Flandersszel, mindenkivel vége ugye a békének. És eladhatok területeket. De hogy adok el? Jó, jó, Velence az most külön háborúzik? Igen. Örvendek. Lássuk, hogy Konstantinápolyra van-e valami ráhatásom. És a transzilvániai emberek Lajosnál. Na lássuk. Aha. Lajos become Transylvanian. Ne. Ezt inkább. Köszi. És akkor van egy olcsó emberkém, aki ennyibe kerül, és presztist ad. Janus Pannonius. Ó, megjött Janus Pannonius. Hát... az most maradhat úgy. Az most maradhat úgy. Nem. Mi a mai cél? Hát figyelj, most neki mentem JTKL, szervusz, szia amúgy, szia, üdv itt újra. A mai cél az igazából most a törököknek neki megyek. Egyelőre az osztrákokat nagy szerencsével megszereztem, ugye a horvátok amúgy is a miénk. Mondjuk jó lenne itt a tengerpartot megszerezni, még a horvátoknak, mert van rá ugye rikánk vesztük, nagyon szépen köszönöm a lájkokat. Szóval, hát nagyjából ennyi. Nagyjából ezt tudom mondani neked. Hopp, a Burgond Succession. Tessék? Tessék, hölgyek urak, 1467. október 16-án? Azt látjátok, hogy mi történik itt? Azt látjátok, mi történik itt? Hogy megkaptuk Burgondiát is. Ővelük háborúztunk azért, hogy az osztrák örökösödési háborúba, és most, hogy meghalt a Burgond uralkodó, mert ugye végül is a Habsburgok a magyarokon keresztül vannak még mindig hatalmon, végül is a történelem relatíve folyik tovább, és megszereztük Burgondiát is. Ami azt jelenti, hogy akkor elvileg én most beléptem egy háborúba? Nem, ők léptek be az én háborúmba. Jaj Istenem, játék! Néha szeretlek, néha meg nagyon nem, de most szeretlek. Ez igen. Ez igen. Hol van? Supportívra mindegyiket. És... pay of debt. Hogy kifizetném. Aha, nem fogok kifizetni. De a lojalistákat azért azokat támogatom náluk, mert az kell. Igen, ezt játék, ezt már megadtad nekem. Igen. És akkor most miért ment ez megint följebb?
Aha. Jó, hogy engedjem el, vagy nekem jön a HR-re. Ó! Ó! Aj. És most a császár most követelőzik tőlem. Ugye a holland területeket. Hol van a császár? Mutasd magad. Hát 46 000 manpower. Mondjuk a nagy sereget nem tudsz fenntartani. Nem. Nem. Jaj. Igazából így is jobban jártam. Amúgy. Most... 1820-ig, ha jól emlékszem. Hát igen, diszlojál, tehát nem is értem, hogy miért diszlojál, mindegy, de most majd nem lesz diszlojál, mert megnyírbáljuk. Jó, átadom. Átadom a császárnak a területeket, és ugye így a HR-en belül is maradt, és ugye csak a burgond területek maradtak meg, na így már viszont már nem lesz vele probléma. Sőt, még lehet, hogy azt is leveszem. Na jó, oké. Jó, akkor lehet akár ehhez is csatlakozni. Vagy ne lehessen hozzá csatlakozni. És ott a teljes sereg, ez meg 71. Életben nem fogom beostromolni amúgy Konstantinápolyt. Legalább lenne egy jó vezérem, aki ért az ostromláshoz. Bretagne. Flanders. Na, hát akkor kedves burgondok, javítom veletek is a kapcsolatot, itt az állat. Lengyelekkel amúgy is javítom. Amúgy nem akartok. Kár érte. Hopp, Nándor-Fehérváron egy kis hőbörgés. Isten, induljál már meg. Úgy. Csak lázadók. Még mindig 71. Jó, ez megvan. Szóval Torontánál, nem, Bácsnál maradhatunk is. És össze lehet újra hívni az országgyűlést. Ezt is hívjuk. Na mit szeretnéd? Trencsénben legyen 4-es presztízs lojalitás. Igen. Zetába kastélyt. Vagy Szepesbe production-t. Szepesbe production-t. Tessék. Mennyinek kell fölmennie? 6-nak. Tessék. És akkor kaptam lóvét is. Nagyon jó. Ami azt jelenti, hogy igen. Ezt akartam. Be is vezetem. Jó, a reneszánsz bevezettük az országba. Kifizettük a fennmaradót. Viszont így meg kevés pénzem maradt. Az még egy 28 000-es sereg. Az igen. Az igen, kedves törökök. És lassan biztos, hogy jönni fog támadni. Na, figyeljetek törökök. Beszélgessünk már. Mi lenne... Mondjuk nem fogadod el, sejtettem. Meg az se. Dalmáciát elengedni, az se. Pénzt. Pénzt hajlandó adni. Görögök. Nem. Cancel subject, Ramazan. Hát azzal nem vagyok beljebb. War rep. Emulation, nem. Trade power, nem. De a war repet az hajlandó. Az hajlandó? Na, eddig jó. D81, szia. Figyelj, hogyha szeretnéd, én nagyon szépen megköszönöm, hogyha küldesz. Én minden támogatásnak nagyon örülök, nagyon szépen köszönöm. Azt nem ígérem, hogy ki tudjuk használni, de ha szeretnéd,
szíved, jogod, én megköszönöm, nagyon-nagyon szépen köszönöm. Jó. Kivel? Mivel? Aha. Return Core. Na lássuk. Aha, területekről nem mond le. Viszont az a valakpénz az jól jöhet nekem. Mert az a 28 000-rel jelenleg nem fog tudni mit kezdeni. Ebben szinte biztos vagyok. Úgy, hogy ráadásul ezek meg sem mozdulnak. Ez valami gyönyörű. Az a baj, hogy kéne Konstantinápoly. Ó. A törökök ellen Crusader King van. Vagy na, Crusader van hirdetve. Keresztes hadjárat. Nagyon jó. Akkor még jelenleg nem lépünk ki. Na, végre megmozdult Konstantinápoly ostroma. Jó. Lesz még az Magyarföld, lesz szám. Jó, elfoglalták Rigó mezőt is. Jó, én nem várom, ha arra foglalgattok. Figyelj, húzz innen. Foglalgassál itt. Köszike. És te hova mész? Va. Elkaplak Humba. Jó, ezt itt visszafoglaljuk. Hopp, a törökök meg lóvon vannak. Hopika. Hopika. Nem butaság. Ki ellen háborúztok még? Burgondok megmozdulhatnának. Miért nem tudtok átjönni? Nem, az lesz a bajotok, hogy nem tudtok átjönni. Szétestek. Nem mertem bevállalni a HR-ével most a háborút. Úgy éreztem, hogy az nem menne. Na. Fort Defense. End of the game. Sandróba. Ó, az nagyon jó. Lokál defenzív. Az nagyon jó. Az jó. Az egy nagyon jó kis vár lesz ott. Jó, egyelőre jó. Majd el kéne azt a török hadsereget ott verni. Jó, egyelőre jó. Jó, horvátokkal rendben vagyunk. Dánokkal nem vagyunk annyira rendben, akkor azzal szépen menjen följebb a kapcsolat. A lengyelek még mindig rivalizálnak velem. Tudnám értékelni, ha nem. Jó, egyelőre jó, azt ott be van ütve. Jó, téged itt elverlek. Úgy, köszike. Ezt visszafoglaljuk. Oké, jó van, jó van. Jó lesz ez, jó lesz ez. Zsoldos hadsereg. Na, 30%. Na, itt már biztos, hogy azért lehet mókuskodni. De hogyha meg lenne a fő... Hopp, be van törve. Hoppá, hoppá, be van törve. Na, az viszont már amúgy nem lesz rossz. Az viszont úgy már nem lesz rossz. Jó, Bácsba visszaugrunk. Új kardinális, nem érdekel. Igen, most a török hadsereg meg viszont megmozdul. És ez a török hadsereg az ide fog jönni. Instant.
Jó, akkor a maradék hadseregemet erre átvezetem. Igen, biztos, hogy jön Konstantinápolyt felszabadítani. Ebben szinte biztos vagyok. Jó. Igen, igen. Nem, a törököknek alapesetben nincs olyan nagy serege. Most én azért, mert én őt ide hívtam. Jó, menjünk haza. És járunk itt. Na merre mész? Stilizébe. Jó, akkor átugrunk Vidinbe. Ó, megjött Burgondia. Na végre valahára. Na és közben a emberkéim meg mennek a manóba. Plusz 2 diplopont. 2 egészért. Force limit módosító. Ez így mennyi? 3. Mindegy, te kell lesz. És a katona is kell. Lássuk csak a range marksman speed. Úgy. Ez 0,32. Hát csak nekem jött. Jó, most kötünk békét. Úgy döntöttem. Most kötünk békét. Én is. Szerbusz Robi, szia. Én is rühellem őket. Jó, most kötünk békét, kicsikarjuk belőlük. Eddig tudtam húzni a dolgot. Moldávoknak visszaadni valamit. Semmi. Jó, lóvé. Ó, eddig vagy hajlandó elmenni? Egy kis pénz. És akkor ki mennyit kap? Consent defeat. Elfogadod a vereséget? Nem. Humiliation? Nem. Hát akkor ebből pedig lóvé lesz. Hogy? Kértünk tőlük egy kis pénzt. És akkor lehet szépen hazavonulni Pestre. És ide a Szendróba. Jó, hát így alakult most jelenleg sajnos a háborúnk. Nem baj, Burgondia is megvan. Át tud jönni, mint kiderült. Tehát lesz ebből még jó kis háború. Jó, téged pedig... Te ide jössz. Jó, és lekapcsoljuk a várakat is, mert jelenleg nem kell. Jó, a törökök azok majd terjeszkednek tovább. Igen, tudom, hogy elveszítem az effektet. Tisztában vagyok vele, de bízom benne, hogy ez meg majd feltöltődik neki. Legalábbis nagyon remélem. Mi? Törökök? Dehogy engedlek át, hagyjál meg hülyeséget. Bretagne, Bavaria. Plusz 6-ba vagyok, nagyon jó. Plusz 6-ba vagyunk, se manpowerünk, se semmi. Amúgy igen, ha a legelején nem fogja meg az ember a törököket az EU4-be, akkor onnantól kezdve úgy elszaladnak, hogy hihetetlen. Jó. Akkor ezzel így nem lesz különösebb gond. Ezt is lejjebb kell csökkenteni. 75 pont. Mennyi ponton van? Ja, ott van. Jó, kicsit lejjebb húzzuk. És jöjjön vissza a manpower. Mert ez így nem állapot. Erre meg kíváncsi leszek, hogy mennyi.
Jó, hát igazából tölti vissza, jó van. Aztán majd szépen majd visszapótolja a manpower-jét. Plusz 7-be vagyunk, nagyon jó. Jó. Igazából amúgy nem állunk rosszul. Ezt meg kell hagyni. Technológiában hogy állunk? Aha. Aha. Ezek már mindjárt ágyúval lövöldöznek. A törökök. Stabilitást veszítünk. Hát de nagyon örülök ennek. A lengyeleknél a Jagelló dinasztiába. Utódlás van. Na, akkor viszont megyünk 5. szintre, és megnyitjuk az első ID-ánkat. Na lássuk, mi legyen az. Haha. Most több útvonal is van igazából. Túrós tészta. Szervusz, szia. Szia. Korrekt bubuka, nagyon szépen köszönöm a szívlej engemet. Nagyon szépen köszönöm, nagyon rendes tőled. És a Commonwealth-et is. Na igen, az már valami. Nagyon szépen köszönöm az ajándékot, korrekt bubuka. Az van, örülök, hogy itt vagy te is. Na, mi legyen? Mi legyen az első ID-nk? Ugye több verzió is van, ahogy a magyarokat igazából lehet játszani, meg természetesen az a másik 600 féle mód, ahogy az ember játsza. Mert igazából rá van bízva ugye mindig a játékosra. Ám, ugye lehetne azt, ahogy ugye Mátyás király is törekedett arra, hogy akkor a HR-ét megpróbálni megszerezni magunknak, ugye annak a manpower-jét és társai. Lehetne akár azt is, hogy még mondjuk itt Velencével itt bohóckodunk, és akkor mondjuk átugrani mit tudom, Portugáliát, hogy megszerezni valami kis területet, vagy itt mondjátok már az írektől, és akkor az írektől meg már lehet ugrani majd gyarmatosítani. Ez is egy verzió. De ugye itt vannak a törökök is a nyakunkon, bár mondjuk most már ugye így, hogy megvannak a burgondok, most már azért az se lesz akkora kihívás. Ja, hát ennyire nem kell, akkor kell a lóvé ide-vissza. Akkor viszont fölveszek még egyet. Inflation, Reduction, Stabilitás, Cost. 4-be kerül? Van pénzem. Csák Péter, gyere. Úgy. Jó van. Egyelőre jók a pontok. Jó van. És lehet, hogy akkor a katonaira rádobok egy fókuszt. Itt meg nem lehet fejleszteni az ipsét? Nem, hát. Tehát van ez is. Nagyon-nagyon szépen köszönöm, túrós tészta. Nagyon rendes tőled, nagyon szépen köszönöm a lájkokat. Azt köszönöm még jobban, hogy itt vagytok és érdeklődést mutattok a csatorna és a játék iránt. Nagyon szépen köszönöm. Örülök, hogy itt vagytok. A lengyelek nem riválisaink! Azt mondja a játék, hogy a lengyelek nem riválisaink. Na, kedves lengyelek, beszélgessünk. Mi lenne? Nem? Én nagyon csíplek téged. Na, mit szólsz? Nem, semmi? Semmi? Tényleg nem? A hostile attitude. Have a claim. Jó. Hát na, ez van. Viszont a horvátokat, ha nagyon akarjuk, akkor el tudjuk kezdeni beolvasztani. De ugye nem szeretném beolvasztani jelenleg a horvátokat, mert ugye Velencére nagyon sok, mondjátok már, követelése van. És amúgy, ha már itt tartunk, van egy pár. Van egy pár, és jönnek a franciák. De ezért nem támadtam meg Velencét. Hogy egyen meg! Márton Bagdi, szervusz, szia! Bejön nekem az EU5, de szerintem még kell neki egy DLC, vagy kettő, egy fél évig még kell szerintem annak a játéknak, hogy úgy igazán beinduljon a játék.
kicsit furán fogalmaztam, bocsi, a horvátok maguktól integrálódnak, nem? Meg van rá esély, hogy meg lehet örökölni egy personál uniót, igen. Van olyan is, de el is lehet indítani. Lehet, hogy van rá event, arra már nem emlékszem. Milán kérdezte, hogy az A opció, amit mondta. Az A opció az, hogy magát a német-római császárságot, tehát a HR-ét császárrá válni, tehát leváltani itt a Wittelsbackokat, és császárrá válni, és akkor kapunk ilyen szép kis bónuszokat, mint Tax Income-ot, mint Manpower-t, mint Land Force Limit módosítót, de ahhoz ugye el kéne kezdem itt bohóckodni itt a választófejedelmekkel, itt javítani a kapcsolatot, meg szövetségre lépni velük, meg ilyen csecsebecsék. A lengyeleket támogatják a brandenburgiak. Az igen. Szóval ilyen dolgok. A másik verzió meg akár mondjuk gyarmatosítani menni, de ahhoz meg szerezik kéne mondjuk az ír területekről egy területet. Mondjuk mit tudom én ezt. De ahhoz meg kéne hajó, de jelenleg nincs hajóm. Szóval hát igen. Na, trade. Tetszik. Akkor egyet építünk Pozsonyba, egyet Székesfehérvárra. Úgy kicsit befektetjük a lóvénkat. Úgy te menjél innen. Úgy. Igen, ahhoz nagyon magas diplomáciai rep kell, igen. És ezért is gondolkodok amúgy rajta, hogy nem is katonai ID-át veszek ki, hanem diplorepeset. És lehet, hogy elorientálódok akkor ebbe a végigjátszásba a HR-ének a megszerzésére, és ugye egyúttal, hogyha már a HR-e már a birtokomban van, tehát én vagyok a császár, akkor meg ugye ütni a törököket tovább természetesen. Ezen agyarászok, megmondom őszintén. A lengyelekkel viszont... de jóba vagyunk! Na várjunk, még mielőtt. Csehek, Moszkva, törökök. Kedves Lengyelország, én nagyon csíplek téged. A legközelebbi török hadjáratunk egy fokkal egyszerűbb lesz. Jó? Hát mondjuk, jó, visszahívhatjuk. És megkötjük majd mindjárt a királyházasságot is. A Jagelló dinasztiával. Nagyon jó. Nagyon jó. Végre valahára. Na és akkor itt van még egy diplorep. 25 évre. Subjectek. 25 évre. Diplomácia annexation cost minusz. Tök jó. Kéne nekem. Kéne nekem. Nem jönnek. Miért nem jönnek? Lengyelek miért nem jönnek? Az úgy nem jó. Majdnem egyerősek vagyok a Felence-francia szövetséggel amúgy. Nem rossz, nem rossz. Nem feltétlen rossz. Milán Simon, szervusz, szia, üdvözöllek. Rengeteget játszottam már veled, de az Istenért sem értem a trade mechanizmust. Na, trade mechanizmus. Pont ezzel kezdtem úgy az első részben, majd ajánlom figyelmetbe az EU4 végigjátszásomnak az első részét. A mai nap ugye kezdtem el a live-ot, holnap után fog kikerülni majd az első rész, majd nekiállok megcsinálni. Viszont akkor nincs ezzel semmi gond, nagyon szívesen segítek mindenben, amiben tudok. Na lássuk csak, kereskedelem. A kereskedelem az úgy működik az Europa Universalis 4-ben, hogy fix, mi az már kereskedelmi útvonalak vannak. Ezt láthatjátok is, hogy melyik központból merre viszi tovább a lóvét, merre kereskednek tovább. Ugye minden központnak megvan a maga sajátossága, mennyi pénz van benne, mekkora részesedésed van, stb. Stb. Igazából a kereskedelem az úgy működik, hogy maga, ahol te beszeded a lóvét. Tehát például nekem ugye itt van az, hogy én itt beszedem a lóvét, vagy hát most én jelen esetben nem, de automatán, mivel itt van a main trading portod, tehát nekem a magyarokkal, mindenki másnak meg amelyik országgal éppen van, ugye annak van egy main trading portja, mint például Ausztriának, például ugye Bécs a main trading portja, vagy a franciáknak Párizs.
És az a lényeg, hogy te ott automatán beszeded a kereskedelemből származó jövedelmeket. A lényeg az, hogy mindig a saját központod felé próbál terelni a lóvét. Tehát a játék közepe felé vagy mondjuk kinyitjuk a kereskedelmi, mi az, economy, vagy hol van egy kereskedelmi, emlékszem rá. Jól emlékszem, van, vagy az economy-ban van benne akkor, hogy kereskedők meg ilyesmi. Nem, itt a trade, itt van, diplomáciában. Tehát itt van például, ezt kinyitjuk, és akkor ugye ezt maxoljuk, akkor tök jó, mert lesznek plusz kereskedőink, nagyobb trading range-ünk lesz, stb. Stb. A lényeg, hogy tereld a saját központot felé a lóvét. Tehát például van 3 kereskedő. Nekem például van egyem Ragúzába, itt van, ugye meg van neki mondva, hogy innen a ragúzai központból a lóvét, amennyit tudsz, ezt a játék kiszámolja, itt van rá van pipá, hogy 1,14 dénárt szépen a pesti központ felé terel át. A másik az a Krím. Onnan meg 0,74-et terel át a Pestibe. De hogyha van több kereskedőd, mondjuk lehet majd még több kereskedőd, hogyha mondjuk gyarmatosítanál lennének kolóniáid, azok ugye, hogyha eléggé megnőttek, akkor alapból kereskedőt is adnak, meg stb. Stb. Tehát tudnám ezt így mondani. Nem bírok csatlakozni a DC Szeródra, lassan úgyis szünet lesz, más sem küldök, Oliver, külön egy linket, jó? Csak légy szíves, privátba ír már rám így mostanság, dob rám egy üzenetet, hogy szia, bármi, akármi, csak hogy meglegyél, és akkor küldök már sem neked egy DC linket. Köszönöm szépen. Visszatérve. Szóval, tehát hogyha mondjuk több kereskedőd van, akkor ezt ki lehet küszöbölni, tehát például ugye nekem itt a Pest, itt van Ragúza, de mondjuk nekem itt van Egyiptomba érdekeltségem, vagy mondjuk a kereskedőim itt vannak, és azt mondom a kereskedőmnek, átteszem ide, és megmondom neki, hogy figyelj, ezt az 1,53 dénárt legyél kedves nekem Velence felé megindítani. Vagy, bocsánat, nem is ez, hanem ez Konstantinápoly, nem ez meg Genova. Na jó, tehát akkor ezt mondjuk innen Velence felé indítja el, és ugye beviszi Velencébe. Akkor rosszat mondtam, lássuk csak Ragúzába, merről jön még. Itt van Konstantinápolyba például. Tehát van Konstantinápolyba, és azt mondom, hogy dobd át ide Ragúzába, de Ragúzából alapból terelem oda. És akkor ez az ilyen dominó elv alapján lényegében így tereled szépen a lóvét. Igazából maga az alapmechanika ez. Érdemes az ilyen lokális trade központokat, tehát hogyha a traderre rámész, látsz egy csomó ilyet, hogy hanyas szintű, milyen jó kereskedési lehetőségek vannak ott, azokat tehát birtokba venni, lehetőleg oda mindenféleképpen kereskedelmi központokat építeni, tehát például itt van trade, tehát marketplace, stb. Trade depot, tehát ezeket maxolni, a másik, tehát hogy már abból is pénz van, de igazából, hogyha az összes tartományra lerakjátok is pénz van, amúgy meg az, mi van még? Várjatok, bele ne gabajodjak, igen, 1, 2, 3, igen, másik végpontok, angol csatorna, egyik végpont. Ha meg tudnád szerezni az északi területi részek, pláne a gyarmati világból, az észak-amerikai részből, minden oda folyik be. Az egy végpont. Egy végpontban mindig egy valag lóvé van, érdemes akár kézben tartani. Másik Velence. Megint egy végpont. Az is, hogyha megvan, akár az is nagyon sok pénzt tud hozni. Mi van még? Gibraltári szoros, az is egy tök érdekes rész, ott átmenő forgalom van még, mert ugye Genovába is megy, ugye Genovából meg elvileg már nem megy sehova, igen, tehát Genova is egy végpont. Tehát a végpontokat is érdemes akár kézben tartani. Jó? Tehát így nagyjából összességében ezt tudom nektek elmondani a kereskedelmi mechanikáról, mert lényegében így működik tényleg. Tehát mindig meg kell nézni, hogy hol profitál a dolog, mennyi pénzt tudsz merre átzavarintani, és ezt a hajókkal is lehet befolyásolni, tehát hogyha van flottád, nekem nincs jelenleg flottám, de ha van flottád, akkor a 2-es szintű, tehát nem a csatahajó, nem a gályák, és nem a kogok, tehát a gyalogság, tehát a hadsereg szállító hajók, hanem tudjátok a karakkok, tehát a hadihajók, a heavy hajók alatti, ilyen kis light hajók, vagy minek mondja, na mindegy. Na, az a második fül, várják, talán meg is tudom mutatni. Nem tudom megmutatni. Itt van, light ship, igen. Tehát a light ship-ekkel, hogyha van sok, akkor azt ki tudod küldeni küldetésre, hogy figyelj már, növeld már nekem a kereskedelmi erőmet mondjuk a velencei végpontba, és akkor még többet tudsz kivenni belőle.
Szóval ezt tudom így elmondani kereskedés szempontjából. Remélem érthető volt. Simon Milán. De úgy amúgy mindenkinek is szólt. Legnehezebb játékgazdaság szempontjából. Nézőpont kérdése, ezt is meg kell szokni. Indíts háborút, szervusz fahéj, szia! Indítani fogok, de majd csak a következő részben, mert most fogok mindjárt menni szünetre. És minél nagyobb a trade powered, annál nagyobb pénzt tudsz bent tartani kollektelésre. Bizony, Karaj Gergő, jól mondod. Moszkva még nem, Márton Bagdi. Mire gondolsz? Még nincs meg Moszkva. Most jelenleg egy 11 éves uralkodó van, figyelek, sőt, tudjátok, mit el is kezdem javítani vele a kapcsolatot. Na igen, de azért mondom, hogy az ID-ja is sokat növel, meg mondom, nem mindegy, hogy merre, hogyan. Tehát lehetsz te hatalmas birodalom, most itt vannak például az angolok is, vagy egyszer lesznek Nagy-Britannia, elmennek Amerikába, elmennek Indiába, elmennek jobbra-balra, amarra, de azt lehet, hogy nem ide tereli végérvényesen ide be az angol csatornába, hanem azt mondja, hogy mit tudom én, ő a Délfok-vidéken, Afrika déli csúcspontján ő beszedi a lóvét, és addig. Igen, sikerült Taylor. Sikerült, sőt, nemhogy sikerült, aztán a burgond örökösödési háború is elindult, és personálunióm lett vele. Tehát nem elég, hogy elvertük őket, lényegében fizettettünk velük pénzt az osztrák örökösödési háborúba, és kikaptak lényegébe, hanem rá pár évre meghalt a burgond uralkodó is, és personálunió került velem. Bizony. Tehát most már a burgondok is megvannak. A törököktől sikerült egy kis pénzt most kiszedni, most éppen békében vagyok velük, és végre a lengyelekkel szövetségre léptem. Végre valahára, mert most már nem, az új uralkodó már nem utál engem, szóval itt lesz egy szép kis szövetségi háló, amit a törökök ellen majd fel tudok használni. Hála az égnek sikerült. Most Hunyadit elvette, de cserébe adott is a játék. Ezért paradox a paradox játék. Na jóval, hölgyek, urak, tartok egy kis szünetet. Nagyon-nagyon szépen köszönöm, hogy itt voltatok velem, hogy velem tartottatok. Köszönöm szépen a lájkokat, a követést, a YouTube feliratkozást. Olivier, el ne felejts rám írni. Correct Bubuka, nagyon szépen köszönöm tőle neked is az ajándékot. Crusader Kings 3-mal játszottam már, szeretem azt a játékot is. Az EU4 után valószínűleg az lesz a következő live tartalma, az is a Crusader Kings 3 alapjáték, mert abból is csak az alapjáték van meg nekem. Aztán valószínűleg szeptember vége, talán már lehet, hogy csak október lesz belőle, amikor a Victoria 3-hoz majd visszatérek. És az per kb. 10-15 perc múlva, kérlek szépen figyeljétek majd a kezdést, mert nem tudok mit csinálni a TikTokkal, hogy nem küldi ki. Szóval nem tudok mit csinálni. Na jó van, tényleg tartok egy kis szünetet, aztán jövök vissza. Köszönök szépen mindent. Addig is legyetek jók, hisz tudjátok, Maja Games. Mondj igent egy kis kikapcsolódásra. Na sziasztok!